Welcome to the Daily Guidance Meditation Podcast with the Realized Master. These meditation talks were recorded during intensive spiritual retreats with Master Sirio. Therefore, they might contain some specific teachings and wisdom for life to be taken into consideration. Each recording begins with a mantra to bring you into a favorable condition for the inner journey. This initial mantra is followed by a brief talk in which the process of meditation is explained to you. After the talk, keep meditating at least for 15 minutes, and if you like it, continue increasing the time by and by as you proceed. So now you are left with nothing else to do but close your eyes, relax, listen, and let meditation happen. Your blessing gives a wonderful sensation. A te áldásod csodálatos érzéket ad. It pours down or rains down on our head, goes deep down into the soul. Rázáporozik a fejünkre, mely mélyen a lélekbe hatol.
it fills us with peace. So eventually the mind becomes silent. Békével tölt el bennünket, és így végül a tudat csendessé válik. What a great thing to be blessed by you. Milyen hatalmas dolog általad áldottnak lenni. Knowing to have been entering into the circle of the lucky ones. Belépni a szerencséseknek ebbe a körébe. Those chosen from high above to make the great leap, a jump. Akiket magassal választottak ki, hogy megtegyék ezt a hatalmas ugrást. I will be eternally grateful to you for having made me so lucky. Végtelenül hálásnak kell lenni, hogy így szerencsések vagyunk. I would have concluded nothing good without this your immense gift. Enélkül a te hatalmas ajándékod nélkül sehová nem jutottam volna el. It has been only your grace to uplift me from my disgraceful state. Ez csak a te kegyelmed, amely ebből a kegytelen állapotból engem felemelt. Therefore, when His blessing by His pure act of grace pours down on our head, Így hát, mikor az ő áldása, az ő tiszta kegyelméből rázúdul a fejünkre, those are the great moments in our life. ezek életünk nagy pillanatai. The very special ones in which we eventually feel to have come into a very peculiar, a very special state, condition. Azok a különleges pillanatok, melyekben úgy érezzük, hogy igazán különleges állapotba kerülünk. And realize that there is nothing in this world that can be compared to it. És megértjük, hogy semmi ezen a világon nem fogható ehhez. Because it's something that touches us very deep, it goes very deep into our soul. Mert valami, ami nagyon mélyen megérint bennünket, az nagyon mélyen a lelkünkig hatol. It fills us with grace, with peace. Szóval kegyelemmel, békével tölt el bennünket. So eventually in that state, the mind becomes quiet, it becomes peaceful. Tehát ebben az állapotban a tudat békéssé válik. And eventually it becomes completely silent. És végül teljesen csendessé is válik. And this is what we want to achieve, a complete inner silence. És ez az, amit szeretnénk elérni, egy teljes belső csend. Because all the time we have this incredible noise of thoughts rumbling into our head. Mert mindig tele van a fejünk ránk rontó gondolatokkal. There is the outer noise of life, and there is the inner noise of thoughts. Az élet külső zaja és a gondolatok belső hangja az, amiben tele van a fejünk. So we never find any peace. Tehát végül soha nem találsz békét. But when eventually, because of his pure or arbitrary decision
or because somehow we deserve it because of so much yearning for it. Anyhow, when eventually this great blessing comes upon us, és így hát, mikor az ő hatalmas áldása eljön hozzánk, vagy azért, mert ő így dönt, vagy azért, mert megérdemeljük, mert annyira vágyunk rá, then we know that if could always be like this is really something great. hát mikor ez a kegyelem elérkezik, akkor tudjuk, hogy ez mindig így lehetne, mert ez valami olyan csodálatos, hatalmas dolog. We would like so much to keep always being in that condition. Mindig oly nagyon szeretnénk ebben az állapotban lenni. We would like so much to always be in that state of deep interiorization, deep peace. Mindig szeretnénk ebben a mély befele fordulás, mély béke állapotában lenni. Because eventually we feel to be a whole being. Mert végül ilyenkor egész, teljes lénynek érezzük magunkat. So when we tune in, we open the inner vision. Így hát, mikor ráhangolódunk, akkor megnyílik a belső látás. We come into this state of union and we lose the sense of duality. Az egység állapotába kerülünk, és elveszítjük a kettősség érzetét, dualitás érzetét. We lose track of our body, our outer environment. We lose track of our thought pattern. Elfeledkezünk a testünkről, a gondolatainkról. So eventually we really feel to be in the real state. Így hát végül teljesen a valódi állapotban érezzük magunkat. In the true condition which is what we wish for anybody. Abban az igaz állapotban, amit bárkinek kívánhatnánk. And then we know the life has a purpose, because if this is a possibility for we human beings, then life is worthwhile living. És akkor tudjuk már, hogy az életnek célja van, mert ha ez lehetséges, akkor megéri élni nekünk emberi lények számára. So this is the aim of all the spiritual practice that we do. Tehát ez a célja mindennek a spirituális gyakorlatnak, amit végzünk. This is the reason why we come on the path and we begin doing our spiritual quest. Ez az oka, amiért eljövünk a spirituális ösvényre, és megkezdjük az utunkat, keresésünket, küldetésünket. And this is what eventually we are going to get if we are really sincere. És ez az, amit végül meg fogunk kapni, hogyha igazán őszinték vagyunk. If you're really sincere and we really persevere, from time to time we get these blessings, we get these upliftments. Hogyha valóban őszinték és kitartóak vagyunk, akkor időről időre megkapjuk az áldását, a kegyelmét. Which will come to our rescue, because it will be like somebody telling us, look, just keep going, because eventually this is what you're going to get. És ez olyan, mintha valaki a megmentésünkre sietne, és azt mondaná, hogy figyelj, menj tovább, mert ez az, amit el fogsz érni, amit meg fogsz kapni a végén. It's a kind of a promise. If you keep going, if you persevere, this state eventually will be always yours. Olyan ez, mint egy ígéret, hogyha tovább mész az úton, akkor el fogsz jutni idáig. So each meditation sitting that we have, anytime we come together for satsang, for meditation, it's always making ourselves available so that something like this may happen. Tehát minden meditációs ülés, amit
együtt töltünk, az mind egy ilyen alkalom, amikor valami megtörténhet, valamilyen megtörténhet. And this is what we can do. We can just make ourselves available. És akkor történhet valami, hogyha elérhetővé tesszük magunkat, és egyszerűen akkor ennyi a feladatunk, hogy elérhetővé tegyük magunkat. We can just pray, we can just yearn, we can just want it. Csak imádkozzunk, vágyakozzunk, és akarjuk, hogy így történjen. And if our wanting, our yearning, it is deep and sincere, then from time to time we get these blessings. És hogyha ez a vágyunk, akaratunk mély és őszinte, akkor előbb-utóbb megkapjuk az ő áldását. So let's try to make this very meditation sitting another occasion for a possible blessing. Így hát legyen ez a mostani meditációs ülés is egy újabb lehetőség, egy lehetséges áldáshoz. We don't want to make this meditation just as a routine. No, we want to make it very interesting and we want to be very attentive. Nem akarjuk úgy végezni ezt a meditációt, mint egy rutin, hanem nagyon érdekessé akarjuk tenni. We want to be acutely attentive, very attentive. Nagyon hihetetlenül figyelmesek akarunk lenni. And with this inner gaze of ours, we want to steadily, minutely look in the center. És ezzel a belső tekintetünkkel alaposan, kitartóan a középpontba akarunk nézni. While mentally we keep repeating His holy name so as to attract him to us. És még emellett mentálisan ismételjük az ő szent neveit, és így próbáljuk őt magunkhoz vonzani. We want to just keep calling on him, calling and calling. Eventually we'll hear. És csak hívni és hívni akarjuk őt, és a végén el fog érkezni. He isn't deaf, so if we are sincere and we keep calling, eventually he will listen to us. És mivel ő nem süket, és hogyha mi folyamatosan hívjuk, szólítjuk őt, akkor végül el fog érkezni hozzánk. So please let us be very present, very attentive. Let us keep calling on him and keep looking in the center. Kérlek, legyetek jelen, legyetek figyelmesek, tekintsetek a középpontba, és szólítsátok őt. In this way, he will definitely bless us. Így módon egészen bizonyosan meg fog bennünket áldani. May our blessed gurus be merciful on us. Legyenek szeretett szadguruink kegyelmesek hozzánk.